szeretném nektek megmutatni egy kétlukú gomb felvarrását. Első lépésben kötünk egy sodrott csomót a cérna végére, hogy nehogy átszaladjon textilián a cérnánk. Alulról felszólunk az anyagba, azután alulról a gomb egyik lukába, majd fentről lefelé a másikba visszaöltünk az anyagba. Próbáljuk még minél közelebb ölteni a másik cérna mellé, hogy egy pontban legyen a felvarrás. Ezt a mozdulatot, sorozatot kell megismételni legalább 3-szor. A lényege az, hogy ne legyen nagyon szoros, tehát az anyag és a gomb között kb. 2 mm-nyi rés legyen, hogy majd amikor begomboljuk, teljesen ráfeküdjön a gomblukra. Majd visszaöltünk. És még egy utolsó. Alul pedig a fonák oldalon 2-szer keresztbe átöltünk, és a cérnánkon átfűzve a tűt elvarjuk a szálat. Majd elvágjuk. És ez a végeredmény.